most ebbe a videóba a kérdezfelelekről lesz szó, mert páran kérdeztetek. Facebookon ezeket, azokat, és Hát leírtuk nektek, hogy faszább legyen. Azt kérdeztétek tőlem, hogy van-e barátnőm. Hát, jó, mondjuk, hogy van. Mi a kedvenc foglalkozásom? Ezt nem kell kívánni. Csak mondod, faszom. Mi a kedvenc foglalkozásom? Hát, hogy focizzak. Szeretek focizni. Játékom. Hát most ez kétértelmű, mert hogy a szabadidőben eltölt, vagy pedig a virtuális. Mondd mind a kettőt. A virtuális játékom az a Far Cry Primal. A szabadidőben eltöltöttem meg a vagy domába vagy itt lógni, vagy pedig az. Hát mi? Veled együtt lógni. Jó. Csány. Akkor mi volt? Az volt, szeretsz tanulni, hát erre még én is tudom választ. Tényleg tudod? Tudom, utálsz, mint az állat. Hát nem utálom, csak nem tudom. Nem unalmas, de mondjuk tanulni gyerekek kell, muszáj! Ha nem akartok iskolába kerülni, akkor tanuljatok! Igen. Domitól volt a következő kérdés, hogy mi a kedvenc könyved? Hát azt inkább ezt utoljára 6 éve olvastam könyvet. 6 éve? Most olvasod az egri csillagokat te Én bal. nem mondjuk, kötelező olvasmány volt az egri, meg a Robinson. Hát inkább a Robinson. Más úgy sem emlékszem. Jó, a következő kérdés Domától volt, majd Domához jött, hogy sportolsz-e valamit? Már mondtad. Mondtam focit, csak foci, gyereke! Ha lesz gyereked, mi lesz a neve Domitól? Hát nem lesz gyereke. Lesz csak. Nem lesz. Na, mondd akkor a nevét! Vagy Pistike. Pistike és a lány név, az mi legyen? Lány. A lány, Petra. Petra, de más nevet, más nevet. És a Conchita lesz, akkor mi van? Jó, ennyi elég, kész. Jó, mivel kameráztok? Nem tudom, de majd megmondják. Majd később meg kell mutatni, de most nem. Mikor születtetek szerintem? Faszonat mondom meg, geci! Nem mondjuk meg, Nem mondjuk meg. Nem mondjuk meg. Nem szeretnénk megmondani. Én mivel játszok? Hát, ilyen pipázok, streetezek, meg hát néha szoktam így játszani ilyen verekedés játékokat. Igen? Miért kezdtétek el videózni? Hát ezt elmondtuk az első videóban. Igen, tovább. Még egy legyen a Domész, nekem is 2 volt. Na igen, mondj nekem még egyet. Még van azért. Mit fogtok csinálni nyáron? Hát én megyek Siófokra. Horvátországban. Én is megyek Meg az a Tiszatóra is megyek, meg Velencére. Az még nem biztos Velencére. Jó, és az utolsó kérdés. Voltatok-e már külföldön? És ha igen, hol? Egyébként meg a másik alatt is van még kérdés. Én voltam Görögországban és Horvátországban. Jó. Ennyi volt már a videóból. A videó vége, köszönjük, hogy megnéztétek a videót, lájkoljatok, iratkozzatok föl,